46-320D. Hiba az volt, hogy gyújtásra téve az autót, a légzsák folyamatosan világított, vagy halványan világított, a rádió nem kapcsolt be. Viszont mikor a rádió bekapcsolt, ritkán, akkor viszont kialudt a légzsák. Kesztyűtartónál ugye van benne biztosíték két sorban, a felsők halványan világítottak, a próbalámpás ellenőrzés során az alsó részek, biztosítékok viszont tökéletesen. Így én arra következtettem, hogy gyújtáskapcsoló betét. Ez itt. Ez lesz a probléma, és hát be is igazolódott, mert kicseréltem. A rádió az tök szépen bekapcsol, a légzsák is elmúlik, és mindegyikre szépen. Hát fényviszonyok. Most megint gyújtás, megint bekapcsol a rádió. Na ezt 10-ből egyszer csinálta körülbelül, most jó párszor kipróbáltam és tökéletes.